Eugene, gyere csak vissza! Együtt a banda. Ez a subidubidubába, dubidubá, suba. Ne hitt, hogy parancsa. A suba, bá, bilibili, csiri, bili, dubá. Csin, csin, csiri, bukta. Egy az úrba. Együtt a banda. Ez a Grease című musical egyik legnépszerűbb dala. A történet Jim Jacobs szövegkönyv alapján született. Először 1972-ben mutatták be a Broadway-n, ahol több mint 3000 előadást élt meg 8 év alatt. 1978-ban John Travolta és Olivia Newton-John főszereplésével film is készült belőle, ami világsiker lett. Az 1959-ben játszódó történetben Danny és Sandy a nyári szünetben egymásba gavajodnak, majd a nyár végén az iskolában újra találkoznak. A számos bonyodalom után a szerelmesek kibékülnek, és a történet happy enddel zárul. A fiúk vezérét, Dannyt Vastag Csaba alakítja a produkcióban. Nagyon komoly feladat volt, nagyon komolyabban a tekintetben, hogy a legtöbben, akik nézik, a filmet várják, viszont, illetve a film az etalon, ahhoz hasonlítanak, és emiatt az a baj, hogyha ugyanolyanra csinálod, mint a filmen, akkor azt mondják, hogy na, lemásolta, ha meg másfajtát csinálsz, mert hogy saját magadból táplálkozol, akkor meg azt mondják, hogy na, nem tudta megcsinálni azt, ami a filmben van. Úgyhogy a kettő között próbáltam megoldani a helyzetet valahogy magamból kiindulva, de mégis a film nagyon fontos momentumait nem kihagyva úgy raktam össze, hogy azért mindenki megtalálja azt, amit keres benne. A lánycsapat a Pink Ladies banda vezérét, Betty Rizzót, Kis Ramona játsza, akinek szerepálma volt ez a karakter. Szerinte annak, hogy a musical és a film évtizedek óta világszerte nagy siker, számos oka van. Én azt hiszem, hogy nagyon sok generáció, többek között én is ezen nőttem fel, és ahogy látom az embereket, amikor meghallják a Grease-nek a zenét, akkor mindenkinek elkezd mozogni a lába, elkezdi dúdolni a dalt. Ez egy kultuszfilm, és John Travolta, Olivia Newton-John szerintem örök lesz. A szabadtéri nyár következő előadása augusztus 4-én a Dzsungelkönyve című musical lesz, augusztus 12-én pedig az Experience produkcióját láthatja majd a nagy érdemű.